Bence vagyok, és most gondolom, köszönjük, hogy a hideg, zord idő ellenére ilyen nagy számmal megtiszteltetek minket. Nagyon örülünk nektek. Most bizonyára mindenki azt gondolja, hogy a szokásos, sablonos kampánybeszéd következik. De sajnos ki kell ábrándítsanak titeket, ez most nem így lesz. Mi nem táplálunk hiú ábrándokat, nem teszünk üres ígéreteket. Nyilván mi is örülnénk, ha a Balasig tartana a 4-es metró. Ahogy azt már sokan megígérték az elmúlt években. Sőt, ha megtehetnénk, mi egyenesen egy űrállomást építenénk a Balasig fölé. Tehát mindenki tudja, hogy ez lehetetlen. Persze az is király lenne, ha kényelmes fotelekben ülhetnénk órákon, és a testnevelés órákat a konditerem helyén létesült wellness részlegen tölthetnénk, ahol 10 kör gumimatratozás lenne a bemelegítés. De ez nélkületek nem fog menni. Ha összedobjátok a pénzt, mi megcsináljuk. További gyakori ígéret, hogy csak A, vagy csak B, vagy csak C hetet csinálunk. Mi beszüntetnénk minden hetet, de ez lehetetlen, tehát nem ígérgetünk felelőtlenül. Ti is unjátok már az utat a Mekiig? Hát mi is unjuk. De ahogy mások sem, mi sem tudjuk ide építeni a Mekit. Hosszan lehetne még sorolni ezeket a lejárt unalmas ígéreteket, de kár lenne. Inkább hagyom is a kampánybeszédet, fontosabb dolgunk is van. Látom, már nagyon fásztok. Éppen ezért készültünk nektek egy kis meleg teával. Érkezik a tea. Olvassátok sokan! Ja, ez a daluk szövege. Ez tök jó. Kívánunk nektek 2 emlékezetes napot! Nézzétek meg mindhárom osztály programjait, műsorait, mert mind sokat dolgoztunk velük. Vegyetek részt, vagy fogyasztatok a büfében. Ez a 2 nap rólatok kell, hogy szóljon. A ti szórakoztatásokra van az egész. Érezzétek nagyon jól magatokat. És most, hogy a munkálatok befejeződtek, a 2013-as kampányt megnyitom! Ez az olló! Kisetem volt! Arra születünk, találunk, támaszkodva, csajokat esünk. Értékek elejéből nem értünk sokat, összesen építkezünk, vendégnek marad. Arra születünk, jóra délben ásítózunk, fiát edeljünk. Arra születünk, jön a bőrök, úgy tehessünk, mint a melózánk. S viszont mindig tett föl, ez nem csak design. Ezért semmi munka, ritmokat kíván. Arra születünk, hogy józánkat felújítsuk sok-sok éven át. Arra születünk, hogy ilyen nappal ökörködjünk, jó fejek legyünk. Arra születünk, hogy virágságot forradtassuk, megérdemlitek. Nem kell itt fogni. Két perces öngettek. Így, arra